Fáj a derekad gyakran? Na figyelj, akkor gyere, segítek! Sokan használtok gerincnyújtópadokat, de nem mindegy, hogy melyiket és hogyan. A Kiromed gerincnyújtópadok gyógyításra fejlesztett orvostechnikai padok. Kapsz hozzá használati videót és olyan videókat, amelyen gyógytornászunk megmutatja, hogy hogyan tudod minél hamarabb megszüntetni a derékfájdalmaidat. Nézd, milyen egyszerű a használata, mutatom! Önállóan kezelheted a derékfájdalmadat az otthonodban. Több ezer embernek sikerült már megszabadulni a fájdalomtól. Neked is sikerülni fog, mi mindenben segítünk. Az orvostechnikai eszközeinket megvásárolhatjátok szépkártyára, önkéntes egészségpénztára, és ha van vállalkozás, akkor el lehet számolni munkahelyi egészségmegőrző eszközként. Nézd meg a weboldalunkat, kiromed.hu. Ha kérdésed van, keresd minket telefonon, mindenben segítünk.